Ugye ez egész vibe kódolás egy olyan dolog, amire mindenki azt gondolja, hogy most akkor itt ez micsoda, de hogy én nem vagyok programozó, meg én nem vagyok informatikus, akkor én most itt rossz helyen vagyok. Egyáltalán nem erről van szó. Mindenki, aki itt van, nagyon jó helyen van. Lévén a vibe kódolás nem egy olyan dolog, amit ne tudna bárki megcsinálni. És ez ebben az egészben nagyon izgalmas, hogy eljutunk arra a pontra, hogy úgy fogunk programozni, hogy alapvetően programozni a hagyományos értelemben nem tudunk, illetve tisztelt a kivételnek, ha valaki tud, akkor ez egy nagyon jó dolog, de hogy nem szükséges az, hogy megtanuljunk most Pythonba, HTML, egyéb mindenféle programozási nyelveket, csak egész egyszerűen arra van szükségünk, hogy tudjuk azt, hogy mit szeretnénk létrehozni, mit szeretnénk csinálni, és hogyha tudjuk, hogy mit szeretnénk, akkor innentől kezdve bele is tudunk vágni ebbe a dologba, és tudunk dolgozni. Mutatom, hogy miről van szó. Ugye ehhez a linket elküldtem a chatbe, úgyhogy mindenki, aki arra kattint, az akkor ide be tud regisztrálni. Maga az egész felület, ugye ez a teljesen hagyományos kinézet, pont mint bármilyen olyan felület, amivel találkozni szoktunk, amikor mesterséges intelligenciával dolgozunk. Ugye itt középen van egy ilyen kis ablakocska, ide be tudjuk írni, hogy mit szeretnénk a promptunkat. A baloldali oldalsávban ott látni fogjuk a mindenféle múltbeli eseményeket, beállításokat, egyebeket, és innentől kezdve bele is vághatunk a dologba. Egy kicsit lejjebb görgetek, akkor itt láthatom az én korábbi projektjeimet, hogy mi mindent csináltam, mit néztem meg legutóbb, illetőleg vannak különböző templétek, különböző ilyen minták, amiket fel tudok használni, hogyha szeretnék. De most mit szeretnénk csinálni? Tananyagot szeretnénk fejleszteni. Ugye ez volt a cím ennek a dolognak, és nem véletlenül egy tanári workshop keretében vagyunk itt, és azt fogjuk csinálni, hogy közösen létrehozunk valamilyen jópofa tananyagot. Mi mindent lehet csinálni, rögtön mutatok néhány egyszerű példát. Például legutóbb egy tanári workshop keretében egy madár kitaláló, vagy állat kitaláló kvízt csináltunk. Ide beírom a nevemet, nem így hívnak, de most jó lesz, és akkor fogja, föltesz, és azt mondja, ki kell találnom, hogy ez micsoda. Tehát most nagyon profi vagyok, tudom, melyik madár micsoda. Ezt nem is kacsának hívják, hanem tőkésrécének, és akkor szépen tudok haladni, és akkor végig tudom csinálni. Igen. Mutatok egy másikat, egy olyan kvíz, szintén úgy van, azonosítjuk a felhasználót, és itt azt fogjuk látni, hogy itt vannak a második világháborúból események, kiválasztom az eseményt, és utána a térképen ki kell választanom, hogy az hol van. És akkor, hogyha nem jó, akkor ugye jelzi, hogy ez nincsen rendben, van a térképen egy zoom funkció, és akkor szépen ugye itt tudok kattintgatni, és meg tudom keresni, rögzíti azt, hogy mit csinálok, és így tovább. Vagy hogy legyen egy kis matematika is a dologba, itt van például egy teljes négyzetté alakításos gyakorló, amit a saját diákjaimnak csináltam. Itt ki kell találni, hogy vajon az x-hez, amikor teljes négyzetté alakítok, akkor mit fogok hozzáadni, és szépen elkezdi ugye számolni a pontjaimat, intézi azt nekem, hogy akkor tudjunk gyakorolni. Az egésznek az a lényege, hogy elkezdhetünk most már szabadon gondolkodni, hiszen itt van ez a fránya mesterséges intelligencia, és tud nekünk abban segíteni, hogy nem vagyunk arra redukálva, nem vagyunk kizárólag az NKP, a Learning Apps, a Redmenta és egyéb megoldásokra szorulva, hanem mi magunknak tudunk csinálni igazából bármit, amit szeretnénk.
És ezzel fogunk most itt gyorsba foglalkozni, és össze fogunk rakni itt egy egyszerű, valamilyen interaktív feladatlapot. Elsőnek akkor, hogy ha bedobom azt, hogy van-e valakinek hirtelen olyan ötlete, amit nagyon gyorsan meg szeretne csinálni, és ezt ide beírja nekem a chatbe, vagy elmondja, hogy milyen alkalmazást csináljunk. Ha nincsen, akkor nekem lesz. Senki többet harmadszor, de ha mégis valaki beírná a chatbe, vagy kitalálna, vagy közben jön az ötlet, akkor ne tartsa vissza a dolgot. Csinálni fogunk, akkor most gyorsan mi jutott eszembe. Éppen a koszinusz tétellel foglalkoztunk a saját diákjaimmal, egy kis matematikát is csempészünk akkor a mai napban. Mi az a koszinusz tétel? A koszinusz tétel azt mondja, hogy ha van egy háromszög, amiben ismerek két oldalt és a közrezárt szöget, akkor például ki tudom számolni a harmadikat. És hát ehhez kellene gyakorló feladatokat csinálni, és akkor én azt mondom itt, hogy hát ebből egy igazán jó gyakorló feladatot nehéz találni az interneten, akkor én ide készítek egyet a diákjaimnak. Hogy fogom ezt megcsinálni? Azt mondom, hogy koszinusz tétel gyakorlására szeretnék egy alkalmazást készíteni. Aki itt volt az első alkalommal, vagy emlékszik rá, akkor mindig, amikor egy promptot írunk, akkor van egy ilyen keretrendszer, vagy sok keretrendszer van, amit én szeretek használni. Ez a prep keretrendszer, amikor azt mondjuk, hogy egy promptunk van, szerepet adunk neki, explicit módon leírjuk, hogy mit szeretnénk, és utána pedig következnek a paraméterek, amik szükségesek ahhoz, hogy ebből tényleg egy kerek egész legyen. Ugyanígy fogunk itt is eljárni. Azt mondom, hogy koszinusz tétel gyakorlásra szeretnék egy alkalmazást készíteni. Ez a promptom. Ezt, hogyha így beküldöm, akkor ebből valami lesz, de nem az, amit én szeretnék. Mert hogy nem tudja kitálni a rendszer, hogy én mit szeretnék. Úgyhogy most jön az, hogy azt mondom, hogy mire szánom, vagy kinek szánom, adok egy szerepet ugye a dolognak. Az alkalmazás célja, hogy a diákok, akik használják, be tudják gyakorolni a koszinusz tételt különböző feladatokkal. Na most már van egy szerepünk, hogy kinek szánjuk ezt a dolgot. Következik az, hogy le kell írjam explicit módon, hogy mit szeretnék ebben a dologban viszont látni, hogy szeretném, hogy ez az egész dolog kinézzen, mi legyen benne. Hát akkor mondjuk meg, az elején szeretnék olyan feladatokat, amikor kirajzolsz egy háromszöget, és megadod két oldal hosszát, és a közrezárt szög nagyságát. A feladat kiszámolni a háromszög harmadik oldalát. Ez tök jó, ezt kell csinálni. Most jön az, hogy meg kell adjam a paramétereket. Milyen paraméterek? Hogy nézzen ki ez a dolog? Hova írja? Mi az, amit szeretnénk, hogy az elkészült alkalmazásunk hogyan nézzen ki, hogy működjön? A feladat jelenjen meg a diák előtt, a szöveg alatta a háromszög képe, az alatt pedig legyen egy
beviteli mező, ahova be tudja írni a diák a választ. Jó. Mit szeretnék még magam elé képzelem ezt az egészet? Hogy nézzen ki ez az egész történetünk? Hát most jön az, hogy akkor ez még nem teljesen egyértelmű. Kell egy beküldő gomb, legyen egy beküldő gomb, de az Enter billentyűre is küldje be a választ. Ezután ellenőrizd, hogy be a válasz, ha helyes, akkor adjunk érte egy pontot, ha nem helyes, akkor 0 pont. Most már van egy kiindulási elgondolásunk, ez még mindig olyan, hogy meglátjuk, hogy milyen lesz. Indítsuk el, nézzük meg, hogy történik itt ennek az alkalmazásnak a létrehozása. Ezek után elkezd gondolkodni, de bekapcsolhatom, hogy a notifikációkat, az értesítéseket bekapcsolom, engedélyezem a böngészőbe. Ez azt jelenti, hogy én most közben elkezdenék máshol nézelődni, akkor itt pittyenne nekem. Most amivel találkozunk most, az az, hogy azt mondja, hogy kérdéseket szeretne nekem föltenni. Ez egy nagyon jó dolog, mert hogy azt mondja nekem a Lovable, hogy kedves gazdám, tök jó, nem értem, mit szeretnél pontosan, ezért szeretném pontosítani ezt a helyzetet. Milyen értéktartományt használjak a feladatokhoz? Egész számok, egyszeri oldalak 3 és 20 között, szögek így néznek ki, vegyes, ez reálisabb, hát legyen vegyes, szuper. Mekkora pontossággal fogadjam el a választ? Ugye hirtelen milyen kérdések merülnek föl, hogy hoppá, erre nem is gondoltam, hogy erre oda kell figyelni. Hát azt mondjuk, hogy 0,2 jegy pontossággal, az úgy körülbelül rendben van, legyen 0,2 jegy pontosság. Milyen vizuális stílust képzelsz el? Letisztult oktatási, világos háttér, kék-zöld, akcentek, ugye kék-zöld, ilyen bigyókák lesznek benne, ezt nem tudom mi a jó magyar szó rá, barátságos, klasszikus iskolai. Vagy sötét háttér, élénk neon, játékos matek élmény, hát ez nagyon jó, én a modern irányba megyek, és most, hogy ezek mind megvannak, azt mondhatom, hogy mehet. Ekkor a Lovable elkezd dolgozni. Szépen elkezdi ezt az egész helyzetet feldolgozni, amiket én ugye adtam neki, és megnézzük, hogy mi lesz, mi fog ebből születni. Amikor arról beszéltem, hogy nem kell programozónak lenni a dologhoz, ez valóban így van. Ettől függetlenül, hogyha valaki úgy érzi, hogy őt érdekli, hogy mi van a háttérben, akkor itt megnézhetem a forráskódot. De normál földi halandóként igazából ehhez hozzá se kell nyúljak, mert hogy én ebben a helyzetben, ebben az egész szituációban én a megrendelő vagyok. Én vagyok az, aki azt mondom, hogy így nézzen ki, ezt csináld meg, és hogyha ez a dolog elkészült, akkor én aztán utána majd ezt az egész dolgot, ezt szépen föl fogom használni. De hogyha bármi probléma adódik, vagy bármi gond, akkor meg visszaküldöm, mint megrendelő, hogy ezeket javítsd ki, ezt tegyük rendbe, ezt szeretném másképp csinálni, és így tovább. És akkor látom közben, hogy itt szépen dolgozik a Lovable. Adott neki egy szuper nevet, ez a Cosinus király,
majd lehet, hogy ezt átnevezzük, de nagyon jó pofa ez a névválasztás. Jön a következő dolog, hogy működik ez az egész rendszer, ameddig itt most szépen dolgozik azon, hogy megcsinálja nekünk. Néhány dolgot tegyünk itt tisztába ezzel az egésszel kapcsolatban, hogy hogy működik a Lovable. A Lovable a rengeteg olyan rendszer közül, amivel tudok így vibe kódolni, és kezd megjelenni itt közben az eredmény. És a Lovable, mint az összes alkalmazás, ugye azt az elvet követi, hogy fizess elő, mert akkor jó lesz, és akkor utána fogod tudni használni, és a többi. De a Lovable azért nagyon szerethető, a neve is ugye erről szól, mert hogy naponta úgy néz ki az egész dolog, hogyha megnézem, naponta van nekem bizonyos mennyiségű kreditem, most ráadásul 2-szeres napi kreditem van április 30-ig, ez egy nagyon barátságos állapot, és ezek a kreditek, ezek szépen fogynak, ahogyan én itt dolgozom, ahogyan én itt kérek különböző dolgokat a Lovable rendszerétől. Hogyha elfogyott az összes kreditem, akkor A. kétségbe esek, B. előfizetek, C. várok holnapig, mert éjfélkor újra fogok kapni krediteket, és tudok tovább dolgozni. Van arra is lehetőségem, hogy akár egy ezelőtt 3 hónappal létrehozott projektet most újra elővegyek és folytassam, mert hogy ezek mind az én fiókomban el vannak tárolva, tehát nem kell azon aggódjak, hogy most akkor mi fog történni. Ha valaki egybe akar nagyon sok dolgot megcsinálni, akkor praktikus előfizetni, mert lehet, hogy nyögvenyelős 2, 3, 4, esetleg 5 napon át vinni egy-egy fejlesztést, de hogyha van egy kis türelmünk, akkor erre teljesen jól használható a Lovable. Nézzük meg, hogy mit csinált most nekünk. Azt mondja, hogy koszinusz tétel, számolt ki a háromszög harmadik oldalát, add meg a választ 2/10 jegy pontossággal, és akkor itt van egy ábránk, A, B oldal, C oldalt kell kiszámolni, tök jó, ide be tudom írni a választ, és akkor azt mondom, hogy nem tudom, 12,34, ugye rögtön megnézzük, hogy tudok-e tizedes vesszőt írni, és azt mondja, hogy beküld helyes válasz 26,53, akkor rögtön jelzem azt, hogy oké, itt akkor tudok új feladatot kérni, ez egészen jól működik, ez úgy tűnik, hogy rendben van. De azt mondom, hogy a választ fogadd el a tizedes tört vesszővel és ponttal elválasztva is. Azaz 25,34 és a 25,34 is ugyanúgy jó megoldás. Az azaz helyett azt mondom, hogy például. Jó, ezt most itt akkor jeleztem a Lovable-nek, azt mondom, hogy mehet, és akkor erre szépen megfogja nekem. Nézi, azt mondja, hogy megnézi, hogy így rendben van-e. És mindig egy picit ugye várakozunk, hogy ez szépen elkészüljön. Ugye amikor a Lovable dolgozik, akkor itt ugye azt fogjuk látni, hogy sokszor ugye angolul ír ki dolgokat, azt mondja, hogy már most is kezeli a vesszőt, szuper átalakítja pont, de mielőtt számot képez, tehát mindegyik elfogadott, akkor így rendben van, de frissíti, és most már látom, hogy ide bekerült az,
12,34 vagy így tudom megcsinálni. Most tekintsük azt a helyzetet, hogy megcsináltuk életünk tananyagát, fantasztikus dolgot hoztunk létre, el akarjuk juttatni a diákjainkhoz. Hogy fogom ezt megcsinálni? Azt mondom, hogy publikálom ezt a tananyagot. Ugye itt a jobb felső sarokban azt mondom, hogy publish, ezzel fogom tudni publikálni. Ekkor föltesz nekem néhány kérdést a Lovable. Azt mondja, hogy mi legyen az URL, mi legyen az a webcím, amin keresztül elérhető. Cosinus tétel mondjuk, és rányomok a pipára, akkor azt fogja nekem mondani, hogy ez rendben van. Azt mondom, hogy mehet, ezek után föltesz egy csomó kérdést, igazából a lényeg az az, hogy publikusan tudom csak, tehát csak úgy tudom publikálni, hogy ez publikus legyen mindenki számára, mert különben elő kellene fizessek, ugye ez a business csomagban lenne benne, ezzel nincsen problémám, adhatok hozzá, ugye gyakorold a cosinus tételt interaktív háromszög feladatokkal, tudok social media image-et, meg egyebeket feltölteni, igazából mindig a gombra fogok nyomni, mehet és publikálom a dolgot. Ha ezt megtettem, akkor innentől kezdve, amikor ez a kis görgő itt így szépen körbeért és végigjárta az ő kis útját, akkor mindenki számára elérhetővé válik a cosinustétel.lovable.app címen ez, amit én most itt létrehoztam. Tehát ti is, a diákjaim is, bárki megnézheti, semmi más dolgom nincsen, mint ezt fölírni a táblára, csinálni hozzá egy QR kódot, elküldeni a Teams-en, e-mailbe, bármiben, és innentől kezdve fognak tudni ezzel gyakorolni. Ugye lehet, hogy itt most ugye elhangzott, hogy túl magas ez a háromszög valakinek, nem biztos, hogy a cosinus tétel volt a legjobb példa, itt most rögtön, amit itt be kellett volna, hogy dobjak, mehettünk volna egy egyszerűbb dologgal, lehet, hogy azzal fogjuk most folytatni. Ugye így néz ki, és innentől kezdve minden, amit ott láttunk a túloldalon, azt tudjuk, oda tudjuk adni a diákjainknak, ugye minden, ami itt megvan, innentől kezdve használható. Beírhatok valamit, erre megkapom, hogy egy hibás, új feladatgenerálás, és szépen, egyszerűen működik ez, amit mi szeretnénk. Ami a Lovable-nek óriási előnye, hasonló dolgot ugye tudok csinálni a ChatGPT-ben, tudok ilyen custom GPT-ket, vagy gemeket csinálni, és mindenféle jópofa dolgokat, ami ennek a rendszernek óriási előnye, hogy a végfelhasználó, a diákjaim nincsenek semmiben korlátozva. Amikor én egy ChatGPT-be készítek valamit, és odaadom nekik, ott onnantól kezdve, hogy elkezdi használni, és mi fog történni, azt mondja a ChatGPT, hogy hát sajnos lejárt az ingyenes keret, mostantól kezdve várjál 6 órát, és akkor innentől kezdve majd újra termelődik, vagy fizess elő. Itt ez a helyzet, ez egyedül akkor áll elő, amikor én itt ugye elhasználom a saját kreditjeimet, tehát most már ugye csak 3,3 kreditem van. Ha ezt itt elhasználnám, akkor ebben az esetben ugye azt mondaná nekem a Lovable, hogy holnap folytasd a dolgot, holnap tudsz vele tovább lépni. És ugye a kérdés, hogy végtelen számú feladatot kapnak-e? Igazából végtelen számú feladatot, mert én most nem tettem semmi olyat bele, ami miatt ez abba maradna. Azt mondom, új feladat, akkor kapja a következőt. Ezt is elrontom, teljesen mindegy, 0 ponton állok jelenleg, ugye az elérhető 2-ből nem túl jó százalékos megoldási aránnyal rendelkezem, de tudok tovább dolgozni. De mondhatom azt egyébként, hogy én most akkor ezen
változtatni szeretnék, mert szeretnék egy olyat csinálni, amikor azt mondjuk, hogy adunk neki mondjuk 8 darab feladatot, ami így néz ki, és aztán utána változtatunk, hogyha megcsinált 8 feladatot jól, amikor a harmadik oldalt kell kiszámolni, akkor utána azt mondjuk, hogy megadom a 3 oldalt, és a szöget kell meghatározni. És akkor ez lesz a következő szint. De szintet csak akkor léphet, hogyha van mondjuk 8 jól megoldott feladata. Ugye, hogyha egy ilyet akarok bevezetni, akkor azt mondom, hogy szeretném, hogy legyenek nehézségi szintek az alkalmazásban. A mostani feladatok az első szint, nem is ez legyen a második szint, az első szint legyen egy egyszerű Pitagorasz tétel, amikor a közrezárt szög 90 fok. Jó, a harmadik szint legyen az, amikor a 3 oldal van megadva, és az egyik szöget kell kiszámolni. Szintek között úgy tudnak lépni a diákok, hogy van egymás után, mondjuk legyen 5, az mindig barátságosabb, mint a 8, 5 jól megoldott feladata. Jó? Ha elront egy feladatot, akkor újra kezdődik a számolás, és csak akkor lép a következő szintre a 5 egymás utáni helyes megoldása van. Jó, most mit csináltam? Azt mondom, korlátlanok a feladatok, de hogy ne unja meg a diák sem, meg már ez mondjuk jól megy neki, akkor egy picit ugye megbolondítottuk ezt a kis alkalmazásunkat, mert lett 3 szintünk benne, kicsit gamifikáljuk a dolgot, első szint, nagyon egyszerű kis Pitagorasz tételes feladatok, azt is nem árt, hogyha gyakoroljuk, utána jön ez, amivel mostanáig dolgoztunk, és aztán utána jön egy olyan, amikor szöget kell meghatározni, ugye ezáltal mi történik? Szépen akkor a diákjaink tudnak ezzel dolgozni. Ugye abban az esetben, ha valaki olyan környezetben tanít, hogy a diákoknak van laptop, vagy valamilyen eszköz, ami rendelkezésükre áll, akkor egy ilyen környezetben egy ilyen alkalmazás nagyon jól használható differenciálásra. Hiszen lesz olyan diákunk, aki még mindig a Pitagorasz tételen dolgozik, de már 10 Pitagorasz tétel feladatot megoldott, de mindig egyet elront, és nem tud tovább lépni, ezért kicsit frusztrált és ideges lesz, de majd megvigasztaljuk. És lesz olyan, aki már régen szögeket számol a harmadik szinten, és így mindenki a saját nehézségi szintjén fog haladni, a saját nehézségi szintjén fog feladatokat megoldani. És mindehhez, ahogyan ugye említettem, egyetlen egy dolog van, hogy én itt szépen ezt létrehozom, és utána el fogom küldeni a diákjaimnak. Ami fontos, hogy a fejlesztés során, tehát amikor ezzel én dolgozom, akkor azt fogom látni, hogy lehet, hogy ez itt közben elkészül, de hiába nézegetem ezt, és mondjuk itt azt mondom, hogy frissíteni szeretnék, hogy jöjjön már a szintek, meg mindenhol van benne, nem fogom látni,
Mert úgy működik a rendszer, hogy amikor én itt létrehoztam első szint, második szint, harmadik szint, most sem megjelent, ez a dolog, ez csak akkor fog kikerülni a diákjaimhoz, ha én ezt publikálom, ha én ezt eljuttatom hozzájuk. Jó, megnézem gyorsan, hogy ugye mit írt nekem. Kész, 3 szint, Pitagorasz cosinus theta oldalra, cosinus theta szögre, zárolt szintekkel, sorozatszámlálóval, haladási jelzővel, 5 egymás utáni helyes megoldás. Szuper. Akkor nézzük meg, ugye itt, ahogyan mondtam, frissítek, nem jött meg, publikálás, és hogyha a publikálásnál azt mondom, hogy update, vagyis frissíteni szeretném a dolgot, akkor erre szépen, amikor ez a kis pörgettyű a végére ért, akkor eljut ugye a diákjaimhoz is mostantól kezdve ez a dolog, vagy az én felhasználóimhoz, mert hogy frissült a rendszer. Egy picit ugye megint várakozunk, és közben itt meg kitartóan nyomhatom a frissítést, de még mindig nem, de majd azt mondja, hogy up to date, tehát sikerült a dolog, akkor most, hogyha itt frissítek egyet, akkor elvileg most már ezt látom. Háromszög tételek, ezt majd átnevezzük, a derékszögű háromszög, számolt ki az átfogót. És akkor itt van egy derékszögű háromszögem, ki kell számoljam az átfogót, gyorsan most jó választ fogok beírni, azt mondja, hogy 36, meg ugye 17 a négyzeten, ez 325, és akkor 325-nek a gyöke 18,3 század. Úgy beküld, helyes válasz, szuper, 1 ponton van. És látom, hogy haladok ugye a második szint felé. Ugye ez egy jó dolog, ugye így a diákoknak is, hogy na, akkor most itt neki indulok a dolognak. Hát most akkor jöhet az új feladat. Azt mondom, hogy itt vagy 2 a helyes válasz, ez nem lesz jó. Nézzük meg, nem, a helyes válasz 35,51, és puff, ez itt szépen lecsúszott nekem, úgyhogy most nem jó, a sorozatom az nem áll jól. Úgyhogy teljesült az, amit én szerettem volna elérni, hogy valóban, ugye szépen ahogy haladok, ha elrontom, akkor ez itt szépen leugrik, és akkor ilyen jellegű feladatokat kapok. Ezek a típusú fejlesztések, amiket itt meg tudunk csinálni, ezek tényleg, ahogyan ezt mindenki látta, nem igényelnek programozói tudást, semmi egyebet, és most ott tartunk, hogy még van 1,7 ingyen kreditem, tehát még egyelőre tudok további dolgokat is akár belevinni a dologba, de már természetesen szól a Lovable, hogy igen, jó lenne, hogyha előfizetnék a dologra, mert hogy akkor ez egy nagyon előnyös dolog lenne, hogy akkor sokkal többet tudnék dolgozni, de hogyha itt megnézem, azt mondja, hogy ugye van még 1,7 kreditem, és Midnight UTC időzóna szerint frissülni fognak, ugye jönnek a napi kreditjeim, tehát, hogyha igazából türelmes vagyok, ha elfogyott a dolog, akkor holnap fogom tudni folytatni az én kis alkalmazásomat. És hogyha azt mondom, hogy hát most itt a háromszög tételek helyett
helyett a cím legyen az, hogy koszinusz tétel gyakorló mondjuk, akkor azt mondom, hogy ez mehet, és akkor szépen át fogja írni nekem ezt koszinusz tétel gyakorlóra. De meg tudjuk nézni, hogy egy ilyen változtatás, ugye volt eddig 1,7 kreditem, ez mennyit fog elvenni a dologból? Hát még mindig van 1,7 kreditem, tehát ez nem volt egy igazán mérvadó dolog. De hogyha azt mondom, hogy adj hozzá egy nyelvválasztót, legyen angol, magyar az oldal, akkor ugye ezzel a változtatással valószínűleg el fogom majd használni ezt az 1,7 kreditemet, de nem esek ettől kétségbe, nem mellesleg meg tudok bármikor egy újabb egy egyszerű megoldást nyelvválasztóval. Szuper, és majd valamikor jelzi, ugye szól nekem, hogy elkészült vele. Tételekként szerepel, mert a koszinusz tétel gyakorlót dolgot, de most már majd a nyelvválasztóval együtt fog. Mert látható az, hogy körülbelül egy-egy ilyen módosítás, egy-egy ilyen változtatás itt a Lovable rendszerében mennyi kreditünkbe fog kerülni, mennyit kell erre rááldoznunk. És akkor szépen végigszalad, és utána tudunk majd menni. Kérdés, igen? Igen, nem tudom, hogy hallasz? Abszolút, nagyon jó. Jó, oké. Azt szeretném kérdezni, Balázs, hogy ahogy most beraktad a magyar-angol választási lehetőséget, így berakhatom azt is, hogy a gyerek írja be a nevét, vagy honnan tudom, hogy kitöltötte ki? Abszolút ezt is be tudom tenni, mindjárt megnézzük azt is, hogy tudunk olyat csinálni. Jó? Éva, Köszönöm. lehet nem matekos is, azért kértem, hogy szóljatok, hogy mit szeretnétek. Úgyhogy... És akkor bocsánat, közben meg tudtam a mikrofont fabrikálni, hogy az eredményekről screenshotot kérsz, vagy hogy látod, hogy ki hogy halad, vagy hol tart, melyik szinten van, hány ugye pontot? itt jön az, hogy megint csak, ugye, ami rendkívül jó kérdéseket tesztek fel. Ugye, ha az a kérdésem, hogy látom, hogy mit csinál a diák, akkor két opcióm van. Ez most jelenleg, ami itt van, ez egy olyan verzió, ami úgy tud működni, hogy mondjuk a végén azt mondom, hogy küldjetek egy screenshotot, hogy megcsináltátok a harmadik szintet is. Harmadik szint és betelt ez itt, és akkor erről kérek egy screenshotot. Ez az egyik opcióm. A másik opcióm az micsoda? Azt mondom, hogy fejlesztetek ehhez az egészhez, és azt mondom, hogy csinálj nekem egy olyat, amikor a diák belép, beírja a nevét, én nekem meg szükségem van egy adminisztrációs felületre, amin keresztül látom, hogy a diákjaim mit csináltak, hogy haladnak a tananyaggal. Akkor szükségem van egy ilyennek a létrehozására, és akkor ezzel együtt fogok tudni majd dolgozni. Jó, most itt közben ugye ez elkészült, és megint csak ugye miről van szó, hogyha elégedett vagyok, akkor azt mondom, hogy publikálom, és akkor innentől kezdve kint is mindenki számára elérhető, ugye ez a verziója már ennek. Jó, úgyhogy így tudom például megcsinálni ezt a dolgot. De akkor mutatok most egy másik példát, ez a madaras
dolog, hogy itt volt ez a madár meghatározó, ide például tettem bele egy admin felületet, mert ugye erre volt szükség, ugye ez volt az igény, hogy lehessen látni. Itt van ez a madárquiz.lovable.app, itt van ez az oldal. Ez úgy indul, hogy be kell írnom a nevemet, és ha beírtam a nevemet, akkor utána neki tudok indulni a feladatnak, és szépen végig tudom csinálni a dolgot. Ugye látod, ott 2 jó és 2 rossz válaszom volt, Jas néven írtam be, mert ez volt hirtelen az a 3 billentyű, amit lenyomtam. Hogy tudom megnézni? Van egy admin felület hozzá, ehhez van egy jelszó, ezt jól emlékszem, itt mindjárt meg is nézem, az admin jelszó, itt leírta nekem, tanár 2025, és készült ehhez egy ilyen felület, aminek segítségével én most látom pontosan, hogy melyik diákom mit csinált. Azt mondja, hogy Jas a kontyos récét eltalálta, a karvajt eltalálta, hát a küszvágó csér helyett azt mondta, hogy széncinege, ez elég béna, és a búbos vöcsök helyett kék cinegét mondott. Úgy látszik, nagyon szereti a cinegéket, úgyhogy de nem volt jó a dolog. És akkor itt pontosan látom azt, hogy ki mit csinált, hogy csinálta, miket talált el, úgyhogy egy ilyen admin felületet is bármikor tudok hozzá csinálni. Mutatom itt, hogy ez hogy történt ennél a feladatnál, csak hogy ugye ne csak matekos legyen. Most a koszinusz tételnél végignéztük, ugye, meg együtt megcsináltuk, vagy legalábbis végignéztétek, ahogy megcsinálom ezt a gyakorlót. Most itt nézzük meg ennél, hogy ez hogy néz ki. Azt mondtam, föltöltöttem azokat a képeket, mert hogy az volt az igény, hogy egészen konkrétan ne keressen az interneten dolgokat, hanem egészen konkrétan ezeket a madarakat töltsük föl, ezekkel szeretném, hogy dolgozzon. Készíts egy madár kitaláló kvízt, az oldal úgy működik, hogy megjelenítesz véletlenszerűen egyet a képek közül, a kép alatt pedig ott van 4 madárfaj neve, amiből az egyik helyes válasz, a többi nem jó. A felhasználó ugye ki kell, hogy találja a helyes választ, melyik madár van a képen. Ha eltalálja, lesz egy pontja, ha nem, akkor nem kap pontot. A képernyőn jelezd, hogy hány pontnál jár a felhasználó. Kérdésem, felismered a madarakat, vagy kell segítség hozzá? Ugye miről van szó? Lehet, hogy arról van szó, hogy nekem föl kell töltsem azt, hogy ez 1.jpg az a búbos bag. A 2.jpg a szirtisas, meg a nem tudom, elfogynak a madárnevek, amiket ismerek, de hogy lehet, hogy egy ilyet föl kell hozzá töltsek, de azt mondja, hogy igen, felismerem őket, és rögtön azt mondta, hogy ezek a madarak, amik itt vannak. A kolléga, aki kérte, hogy ezt csináljuk, azt mondta, hogy helyes, úgyhogy akkor így tudtunk ezzel tovább menni. És akkor azt mondja, építem a kvízt, meg vagyok vele. Kész a madárkvíz, 6 madárfajjal véletlenszerű sorrendben, 4 válasz lehetősége és pontszám kivetítéssel, a nem madár képeket, mert volt egy nyest, meg egy nyúl, meg egy hörcsög, azokat kihagytam belőle. Szuper. Akkor jött a következő igény, szuper, de még ezeket is szeretném, hogy vedd bele, föltöltöttem neki még néhány képet, és azt mondtam, hogy vedd bele ezeket. Oké, felismerem őket, hozzáadom ezt az 5 új madarat. Nagy illik, kontyos réce, böjti réce, és a többi ezeket hozzávette. Oké, most jön az, amit ugye kérdeztetek,
tök jó, a felhasználónak azonosítania kelljen magát, írja be a nevét. Itt van. A tanárnak, nekem, legyen lehetőségem egy admin felületen követni, hogy melyik diák melyik képet találta el, melyiket nem, összesen hány pontot szerzett. Ez az admin felületen. Itt látom ezeket a dolgokat. És akkor megint ugye elindul, és elkezdi csinálni. Azt mondja, fölteszi a kérdést nekem, hogy milyen védelmet szeretnék, ugye ugyanúgy, mint ahogy itt az előbb láttuk, föltette ilyen kérdésként, mi legyen egyszerű jelszó, e-mail cím, mit szeretnék, mit kérek, diákazonosítás, be kell írni teljes nevét, e-mail címét, egyéb adatait, nem, azt mondtam, hogy elegendő csak egy nevet beírni. Akkor ezen megint gondolkodott, ugye itt látjuk, hogy ez 17:59-kor, ez 17:59-kor, tehát viszonylag gyorsan, ugye 15 másodperc, 28 másodperc, egész gyorsan működik a dolog, és akkor szépen azt mondja, hogy készen vagyok, névmegadás, eredmények mentése, admin felület létezik, elkészült per admin, és a tanár 2025 a jelszó. És akkor ezt 18:11-re, vagy akkor adtam ki a következő feladatot, és azt mondtam neki még egyszer, hogy jó, de még nem tökéletes a dolog, minden madár csak egyszer jöjjön föl, ugye mivel egy véges halmazból dolgozunk, véges számú madárképünk van, nem szeretném azt, hogy 3-szor egymás után ugyanazt a madarat kérdezze meg, mert nincs értelme, hanem minden madár csak egyszer kerüljön elő. És akkor ebből alakult ki ez a madár kitaláló kvíz, ehhez van ez az admin felületem, ennyit kellett tennem, hogy ezeket a dolgokat végigvigyem. Amikor egy ilyet csinálunk, az az egyik legfontosabb dolog, hogy szépen tudjam mindig azt, hogy én mit szeretnék. Legyen a fejembe egy vízió, hogy mi az a kimenet, ami van, aztán ha nem az lesz, akkor közben tudok rajta módosítani, ezt bármikor meg tudom tenni, közben tudok alakítani rajta. Edith kérdése, hogy tud-e ez az alkalmazás már elkészült feladatsorból például PDF is kvízt készíteni. Ugye, ha sima egyszerű kvízt akarok csinálni, és mondjuk PDF-ből, akkor én erre a Redmentát használnám. Mert hogy a Redmentának a mesterséges intelligencia funkciója alapvetően ezt teljesen jól betölti. Tehát erre nincs szükség egy külön alkalmazást csinálni, kivéve, hogyha valami nagyon speciális dologról van szó, akkor jól használ, akkor persze csináljunk saját alkalmazást, de hogy egyébként, ugye miről beszélek, hogyha előveszem a Redmentát, és itt a Redmentában van arra lehetőségem, hogy egész egyszerűen azt mondjam neki, hogy új feladat létrehozása, feladatlap generálás, és minden köze egyedi feladatlappal szoktam menni. Most itt van. Addig mindig középen volt. És ilyenkor azt mondom neki, hogy csatolmány hozzáadása, dokumentum feltöltés, és ide feltöltöm a PDF feladatsort, és azt mondom neki innentől kezdve, hogy ez lehet egy háttérismeret, akkor mondjuk inkább egy tankönyvi oldalt, vagy valamit töltök föl, de azt mondom, hogy a feladatok beolvasása, hogyha van egy nyomtatott, hogy valami feladatsorom, és ebből szeretnék egy online feladatsort csinálni, akkor ezt választom, de én azt szoktam csinálni ilyenkor, hogy mondjuk azt mondom, hogy referenciaként használd, és akkor azt mondom, hogy dokumentum áttekintése, és innentől kezdve szépen feldolgozza ezt a feltöltött dokumentumot, ide megírom utasításként, hogy
készíts egy érettségi első 45 perces feladatsort, 12 feladat, 30 pont, 45 perc. Hasonlóan, mint a feltöltött PDF-ben, és hasonlóan. És innentől azt mondom, hogy kezdés, és fogja és szépen legenerálja nekem ezt a feladatsort. Tehát erre én nem biztos, hogy mondjuk a Lovable-t használnám, hanem erre ugye ez egy kényelmes megoldás, mert hogy minden tulajdonképpen benne van. Természetesen az is igaz, hogyha valakinek nincsen Redmenta előfizetése, tehát nem rendelkezik ugye így a Redmentába az AI funkciókkal, akkor értelemszerűen tudom a Lovable-t használni erre a célra, tehát van erre lehetőségem, mert ott ugye használom az ingyen kreditjeimet, és tudok vele dolgozni, fel tudok tölteni PDF-et, fel tudok tölteni tulajdonképpen bármit alapnak, csak itt azért mutattam ezt, hogy ezt például egyszerűen és kényelmesen meg tudom csinálni itt a Redmentán keresztül. És akkor látom, elkészült, megvannak a pontszámok, 30 pont, szuper, rendben vagyunk, akkor azt mondom, hogy kezd életre, és ebből csinál nekem egy feladatsort, és innentől kezdve ezt azt mondhatom, hogy megosztás, és küldhetem mindenkinek. Azt hiszem, hogy angol nyelven hagytam a beállításokban, ezt át kellett volna állítanom magyarra, legutóbb angol nyelvű feladatsort csináltam, úgyhogy így ez nem túl szerencsés, most ez angol nyelvű lett, de hogy itt vannak a feladataim. És aztán a Redmenta sem tökéletes, ezt a hibát, ezt el szokta sajnos követni, hogy azt fogom látni, hogy hiába ideírja nekem, hogy ez egy 2 pontos feladat, de itt aztán 10 pontot ad rá, és 98 pontos lett maga a Redmentám, tehát ezen még kell utána egy kicsit reszelni, de igazából egy teljesen jó feladatsort össze tudott nekem állítani, és tudom ezt használni. Jó, így ez Edith válasz a kérdésre, vagy van-e még ezzel kapcsolatban kérdés? Ugye amikor bármilyen jellegű interaktív tananyagot szeretnénk csinálni, most így ugye ez mindig nehéz, amikor az ember azt mondja, hogy most mit csináljak. Én azért vettem az előbb elő ugye ezt a koszinusz tételt, de vehetnék mondom bármit is egyébként, mert holnap történetesen koszinusz tételt fogok az egyik osztályomban tanítani, és akkor ez így adta magát, hogy értelemszerűen akkor ezzel fogok foglalkozni. De bármikor, bármilyen témában tudok készíteni feladatsorokat. Ugye amit most így mindenkinek a fejébe, tudatalattiába szeretnék elültetni, és szeretném, hogy ez úgy meglegyen gondolatként, hogy van egy olyan eszköz, lehet ez a Lovable, vagy majd mutatok még egyéb megoldásokat, amit tudunk arra használni, hogy bármikor csináljak olyan feladatokat, amiket korábban csak a Learning Apps-ben tudtam megcsinálni, a Mozaweb-en találtam, az NKP-n találtam, a különböző egyéb helyeken, és amikor így ott álltam, hogy van egy ilyen jópofa NKP-s feladat, de nem pont az, amit én szeretnék, és olyan jó lenne, hogy egy picit más lenne, most már itt van az eszköz a kezetekben, amivel bármikor tudtok olyat csinálni, ami egy picit más, ami úgy működik, ahogyan azt ti szeretnétek, és nem kizárólag a feladat készítőnek a gondolatvilágát kell magatokra erőltetni, hanem a ti gondolatvilágatokat, a ti ötleteteket tudjátok ugye átadni így bárkinek azáltal, hogy mondjuk itt a Lovable-ben ezt megcsináljátok. Jó, tehát ez az egyik ilyen kiváló lehetőség, amivel tudunk foglalkozni.
Sok mindenféle érdekes megoldás van ugye ezen a területen. Ez most az utóbbi időben talán az egyik legdinamikusabban fejlődő irány, amikor azt tudom megcsinálni, hogy tulajdonképpen bármilyen dizájnt, weboldalt, mobil alkalmazást, akármit is tudok fejleszteni mesterséges intelligencia segítségével. Ami nagyon fontos, azért ezt jegyezzük meg, hogy ezek nem atombiztos szoftverek. Tehát, hogy itt nem a NASA-nak fejlesztünk, és nem az új Facebookot csináljuk meg. Itt egy egyszerű, olyan dolgot tudunk csinálni, ami nekünk segít abba, hogy valami jó dolog szülessen belőle. Jó. A következő dolog, amit szeretnék megmutatni, ez a Stitch nevű rendszer, ami megint csak olyan, hogy lehet, hogy most elsőre azt mondja valaki, hogy jó, de hát ezzel én mit kezdek? Meg mikor fogok én ilyet használni? Majd kiderül. Jó, inkább tudjatok róla, hogy van egy ilyen eszköz is. Ez olyan, mint amikor van ilyen-olyan csavarhúzónk, meg főzőedényünk, meg egyebek. Nem biztos, hogy mindig használjuk, de aztán amikor pont szükség lenne rá, ha nincs meg, akkor nincs mihez nyúlnunk. Úgyhogy ezért jó, hogyha tudunk róla, hogy ilyet is tudok csinálni. A Stitch csak Google házatájára tartozik, és a Stitch azt tudja, ugye megint csak a felületem nagyon hasonló, itt vannak a múltbéli projektjeim, meg különböző példák, és ide középre tudom beírni azt, hogy én mit szeretnék. Mit szeretnék, vagy mobil alkalmazást szeretnék, vagy a webre szeretnék egy weboldalt csinálni. Akkor, amikor mondjuk egy dizájnt szeretnék csinálni, hogy jó pofa ez, amit én csináltam, mondjuk ez a koszinusz tételes cucc, de hát úgy nem túl szép ennek a dizájnja, akkor a Stitchben tudok ehhez csinálni egy dizájnt, és ezt egyébként át tudom vinni akár a Lovable felületére, és onnantól kezdve akkor ezt tudja nekem alkalmazni, és tudja használni ezt a dizájnt. Mit szeretnék csinálni? Egy online iskolai gyakorló felülethez szeretnék modern, 21. századi dizájnt, amit a diákok is örömmel használnak majd. Szuper. Mihez? Ugye ezt le kell írjam, hogy miről van szó. Most mondjuk maradjunk ennél a koszinusz tétel kitaláló alkalmazásnál, és ahhoz, hogy ezt föl tudjam használni, és be tudjam ide hozni, ehhez fogom és áthozom ezt, vagy mondjuk ne legyen matekos, menjünk akkor a madarasunkkal. Itt van a promptom, ezt innen átmásolom, és azt mondom, hogy az oldal a következőképpen működik. Azt mondja, hogy egy madár kitaláló kvíz úgy működik, megjelenít véletlenszerűen egyet a képek közül, ugye, amin madarak vannak. A kép alatt pedig ott van 4 madárfaj neve, szuper, felszínen ki kell találja, nagyon jó. Szuper, tartozik hozzá egy admin felület, ahol a diákok helyes válaszait és pontjait látom. Ehhez szeretnék egy modern dizájnt csinálni, ugye, amit ott
csinált csak le tudom írni, amit ott csinált, ugye nekünk a Lovable, ez olyan picit uncsi, úgyhogy ha ehhez szeretnék valami vagányabb dolgot, akkor ezt például itt a Stitchben ügyesen meg tudom csinálni. És ezen a felületen szépen meg fogja nekem csinálni, és látványosan ide ki fogja nekem tenni majd, hogy néz ki ennek a dizájnja. Tervem a következő, tanulói kvíz, letisztult látványos oldal, igen, adminisztrátori irányítópult, és akkor erre kapok egy ilyen áttekintőt. Ahhoz, hogy itt tudjak mozogni, ki kell választanom ezt a kis kezecskét, akkor tudok itt pakolni, és tudok ezen a felületen itt mozogni. Jó, szépen készül, most már látom, hogy itt alakul. Azt mondhatom, hogy itt zoom out, tehát egy kicsit kijebb zoomolok, hogy lássam, hogy mi minden készült. És itt kezd szépen alakulni a dolog. Azt mondom, hogy na ez már így egészen vagány, ez már egy kicsit jobban néz ki, mint amit ott láttunk. Admin irányító pult, ez is egészen jól néz ki. Ez nekem tetszik. Ha ezzel rendben vagyunk, akkor ugye azt mondhatjuk, hogy akkor ez így oké. Ha valamin még változtatni szeretnék, akkor mi történik? Akkor itt azt mondjuk, változtassuk a színeket élénkebbre, egyéb kérdéseket feldob nekem, de azt is mondhatom, hogy szeretném, hogy mondjuk sötét színű legyen az oldal, vagy bármit ide még betehetek és kérhetek. Szeretném, hogy egyébként még legyen egy belépő képernyő, van egy belépő képernyő, ahol a diák beírja a nevét, ehhez és készíts egy és akkor ezt megmondom neki, és akkor szépen ehhez is meg fogja csinálni nekem a dizájnt. És mi történik ezzel az egésszel, ami itt ugye összejött, és ügyesen megcsinálta nekem? Kivárjuk még most a belépőképernyőnket, és hogyha ez megvan, akkor ezt innen az export gombbal le fogom tudni tölteni, és át tudom vinni például a Lovable-nek a felületére, és ott be tudom hozni, hogy a Lovable ilyen dizájnt csináljon. Közben megnézzük a belépőképernyőnket. Na hát, ez egy érdekes dolog, nem tudjuk, hogy ki ez a bácsi, aki itt a képre került. Ugye ezt kiválasztom, és azt mondom, hogy ide szeretnék rázumolni. Hát ez jó pofa, nagyon jó, hallgatói név. Hát itt akkor még ezt majd lehet, hogy változtatnom kell rajta, ezt a képet, ezt innen azt mondhatom, hogy vegye le, és így tovább. Ezben kiadom a parancsaimat, kiadom a promptjaimat, és úgy fog akkor alakulni, ahogyan ezen én még itt szeretnék változtatni annak megfelelően. Na de most azt mondom, hogy ez nekem mondjuk tetszik, amit itt látok, akkor kijelölök mindent Ctrl-A, és azt mondhatom, hogy exportálni szeretnék. És hogyha a Lovable-be szeretném átvinni, akkor a zip-et kiválasztva egy zip fájlba, egy ilyen betömörített fájlba le tudom ezt tölteni az én saját gépemre, és ezt be tudom vinni a Lovable-nek,
ez úgy néz ki, most itt már ezen a ponton nekem elfogytak a kreditjeim, de azt mondom, hogy a kis game kapocsal fel szeretnék tölteni valamit, feltöltöm így, ahogy van a zip fájlt, és azt mondom, hogy alakítsd át az oldal megjelenését a csatolt stílusnak megfelelően. És innentől kezdve ezt fogja és meg fogja nekem csinálni. Most egyrészt ugye elfogytak a kreditjeim, tehát ezzel a fiókommal most nem fogom tudni, most nem fogok emiatt $25 előfizetni, úgyhogy így most ezt itt nem csinálom meg, de egyébként így tudnám a dizájnomat a Stitchből áthozni ide és megcsinálni. Van arra is lehetőségem a Stitch esetén egyébként, hogy azt mondom, hogy exportálom az AI stúdióba, és innentől kezdve a Google-nek a saját AI stúdiójába egy az egybe tudom folytatni az én működésemet, és tudok ebből csinálni egy kész weboldalt, úgyhogy tudok ilyet is csinálni, és még egyébként ugye van egy csomó egyéb lehetőségem, amit föl tudok használni. De azt is mondhatom erre az egészre, hogy egyébként az instant prototype-ként szeretnék ugye majd csinálni egy prototípust, ez most így mert az AI stúdióban tudna majd működni, és akkor végig tudom vinni ezt az egész folyamatot. Most nem fogom elindítani itt ezt az újabb generálást, miközben ránéztem, hogy van még 9 percünk, úgyhogy az alatt úgyse futna a dolog végig. No, azt szeretném kérdezni, hogy van-e még itt így a vége felé bárkiben valami kérdés, amit mindenképpen nézzünk meg, vagy mindenképpen jó lenne róla beszélni. Jó, ez nem olyan sok kérdés. Vagytok-e még valamire kíváncsiak, amit mutassak meg, amit meg kellene nézni, fölkeltett, azért nem tudjátok, hogy folytassuk, mi történik utána. Van-e bármi ilyen, amit még így szeretnétek megnézni? Jó, akkor ebben az esetben én nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet, meg hogy itt voltatok. Bízom benne, hogy hasznos volt, és ha nem is kezdtek holnap rögtön alkalmazásokat készíteni, de legyen meg ott valahol a tudatalattiba, hogy van egy ilyen, és akkor, amikor majd, nem tudom, az érettségi szünet után, a uborka szezonban, amikor éppen kellene valami jó kis interaktív dologgal földobni az órát, akkor jusson eszetekbe, hogy tanultunk egy ilyet, hogy hogyan lehet ilyeneket csinálni, és akkor ezzel tudtok dolgozni. Éva kérdése, akkor van még kérdés, le lehet tölteni innen ezeket a programokat, és más felületen használni. Ugye az innen az a kérdés, mire vonatkozik. Ugye, ha a Stitch-et nézzük, akkor innen abszolút, de ugye ez csak egy design, ami készült. Ha a Lovable-re gondolunk, ugye a Lovable esetében itt én meg tudom nézni ennek a forráskódját, és le tudom tölteni ezeket a forrásfájlokat, amik ugye itt készülnek, és hogyha rendelkezünk megfelelő informatikai ismerettel, akkor a megfelelő JavaScript környezet telepítésével tudjuk ezt futtatni akár saját gépen, akár saját szerveren, de azért mutattam a Lovable-t, mert hogy itt ugye ez az opció, hogy ezt én tudom publikálni, és innentől kezdve csak egy ilyen URL megadásával ezt bárkihez azonnal el tudom juttatni, ez egy nagyon kényelmes megoldás. Ugye tudok ilyet csinálni a Claude-ba, a ChatGPT-be, Gemini-ba, egyebekbe, de nem lesz meg a teljes folyamatom, mert hogy elindulok, és azt mondom, hogy fejlesz nekem egy ilyet, végig tudom csinálni, megcsinálja, de utána jön az a pont, hogy az ott kapott forrásfájlokat,
el kell helyezzem egy szerveren, és azon a szerveren kell ugye futtatnom, ha nincsen szerverem, akkor kell előfizetnem, kell vásárolnom egyet, kell domainnevet intézni, tehát egy picit ilyen szempontból nehézkesebb a dolog, de természetesen az is működik, meg az is megoldható, mint ahogy innen is ugye így le tudom töltögetni az állományokat, és aztán tudom magam futtatni. És köszönöm mindenkinek, aki végignézte és részt vett az előadáson, workshopon.